Na hát szevasztok srácok, üdvözlök mindenkit, lehet, hogy ez a videó kicsit hamarabb, de lehet, hogy később fog kikerülni, van egy csomó videó, csak esküszöm, egy csomó helyre megyünk, és így nem tudom megvágni. Tehát így nem tudom, most jött ki, hétfő van, 2024 07 29, most jött ki a Lidlbe egy csomó amerikai dolog, meg ugye a Zord is jött, tehát az lesz itt, amit így, majd ha eszünk, és szerintem most nagyon meg szeretném kóstolni, de ezeket fogjuk megkóstolni. Ezeket fogjuk megkóstolni. Ez a kettő fajta volt, alig volt már. 6 darab volt, 3 Timiki, 3 enyém is 3, tehát nem volt már. Mindenki elvitte 2 óra alatt. 2 órát, vagy 9-et, vagy 10-et, nem tudom. Tehát ez eszméletlen, és 2 óra, 9-kor mentünk oda, és elmentek már 7-kor nyit a Lidl, és konkrétan ennyit lehetett venni. Én vettem volna, de majd még szerintem majd megyünk, szerintem holnap, mert nem tudom, hogy lesz-e még, de Zord az elméletileg nem lesz, és azt vettünk egy csomót. Szóval, ja. És van még egy milk chocolate, csak azt nem hoztam fel, most minek, csak meg akarom kóstolni. Nem is akarok még belőle enni nagyon, majd később, majd lehet holnap eszek belőle, nem tudom. Én ehhez fűzök több reményt, azért, mert milk chocolate, én meg azt jobban szeretem, a csokis teljes, nem tudom, hogy kell kimondani, elfejtettem a csokit, de ez elméletileg Timike szerint ez a These Nuts, ez karamellás. Láttam, hogy megkóstoltam már több videós, de ők úgy, hogy rendelték, és elméletileg úgy nagyon kemény, nem is annyira finom, mert nem tudom, azért tudjátok, azért Amerikából eljön, azért az teljesen más, elég drága volt azért egy ilyen kis csoki, tehát 1799 forint, vagy valami ilyesmi volt. Tehát azért ez durva, de megértem, mert amerikai. Ja, a Zord is olcsóbb, nem 1000, hanem 800 forint. A Prime az most már lett ott elmetleg Lidlbe, legalábbis abban, ahol mi voltunk, és ott az is 800 forint, abból nem vettünk. Meg mutatom. Vettünk még egy ilyet, ami elmetleg nagyon savanyú, és ezt én meg akartam már rég kóstolni, de ilyen nem volt Magyarországon, és most láttam, hogy amúgy ilyen van, most már. És én Sour Madness kóstoltam, amit ugye még az előző videóban csináltam, még mindig azóta se raktam ki. Itt van, ezt kóstoltam, nem lehet elolvasni, mert szarul bontottam ki, de mindegy. Ezt kóstoltam, és én először szerintem ezt kóstolom meg. Tehát, ja. Szóval szerintem bontsuk is ki, nagyon kíváncsi vagyok az ízére. Fú, remélem megért az 1790 forint. Na mindegy. Fú, 10 millió Zord van, na mindegy. Bontsuk. Itt van These Nuts, Mr. Beast, nem kamok így. Bontsuk. Ezeket már látszik a csoki. Szépen akarom kibontani, mert nem fog megenni az egészet, csak egy kis darabot, hogy megkóstoljam, és remélem, hogy le akarom fotózni szerintem. Lefotózom. Fogadjunk, ha beküldöm a csoportba, mindenki azt kérdezi, honnan van neked ilyenek? Na hát igen, összetört. De vonult, szerintem ez az alja, vagy nem tudom. Mindegy, nem akarom kivenni az egészet, sőt, én értitek, megteszem. Sajnálom, hogy összetörtem már. Egy ilyenre váltam, de nem baj, Timikének ebből van 2 is. És a másik sér. Ezt összerakom. És így. Hú, összerak. Jó, nem lehet visszarakni, nem nagyon lehet összerakni.
Menj már bele, nem akarom, hogy olvadjon, mert le kell vinni. Félek, hogy olvadni fog. Nem akartam felhozni semmit, itt van az egyik része. Okay. Tényleg látszik benne egy kicsikét a karamella. Beszarok. Ez rohadt jó, ezt gyorsan már leviszem. Félek, hogy megolvad. Itt van. Mr. Beast Csoki, these dots. 3, 2, 1. Finom. Van egy ilyen íze, amit én már ettem. Gyorsan leviszem, várjatok. Ilyen nem tudom ez milyen. Srácok, és mondom, nagyon sok videó van, vagy 5 darab, még a vlogger bandára is vettünk fel, vagy egy hónapja videót, és 2, vagy nem tudom, de nem tudom megvágni egyszerűen nyáron. Nagyon finom volt, elmondom, lehet érezni a karamelt, de nem annyira, ahogy Timika mondta, hogy tényleg nem annyira lehet érezni. Egy kicsit így. Na, hogy tényleg lehet érezni, de nem annyira. Képzeljétek el, csak olyan, mint egy sima csoki. Egy ilyen, nem tejcsoki, csak sima, egy sima. Biztos ettetek már. Azért szerintem a gyerekek nagy része azért már evett csokit. Egy sima csokit képzeljél el, és egy nagyon picike karamellát hozzá, egy nagyon picit, ennyi. És én nem tudom, ilyen fura. Én mintha ilyet már ettem volna, szóval biztos nem ez lesz a kedvencem, remélem, hogy ez finomabb lesz. Azt mondják, hogy én láttam már ilyen videókat, és azt mondják, hogy nagyon finom. Vannak ugye, például van ilyen crunchy, vagy nem is tudom, gondolom a legújabb, ilyesmi, és van egy ilyen másik, az originál, a régebbi, ami nem Mr. Beast, hanem egy ilyen normális, aki más találta ki, és elméletileg finomabb a Mr. Beast, tehát nem értem. Mindegy, ezt meg fogom szebben kinyitni, ollóval. Féltől fog történni a levacsoklival, de nem szerintem már megeszem majd amúgy is. Szerintem ma már. De ezt a kettőt biztosan eszek ma. Jó, ugye nem vágtam bele. Szépen kintettük. Jó, így. Oké. Megfogom ki. Nem össze. Ez ugyanúgy néz ki, tehát semmi változás, ugyanúgy se, nem akarom kinyitni az egészet. És ja, letöröm egy kicsikét. Sajnálom se. Sajnálom se. Kicsikét, ez meg van olvad. De mindig az egész sert letörtem, nem baj. Ennyi elég, csak meg akarom kóstolni. Oké. Ez. 3, 2, 1. Mr. Beast Csoki, népcsoki. Finom. Nagyon finom. Nem lehet annyira érezni a tejet. Tényleg nem lehet. Nem lehet annyira érezni. De nagyon finom. Más csokit is lehet ilyen kapni, nem éri meg amúgy megvenni, csak azért nem Mr. Beast. De én bent fogok, nem érdekel. Nem érdekel, pazarlom a pénzt. Tudom, hogy ez milyen íz, és tudom is szerintem, hogy milyen csoki. Talán egy sima Milka, de nem hinném, nem annyira, de hogy nem olyan az íze. Inkább valami más ilyen csokival gondolkozatok, ami egyáltalán nem test, és semmi nincs benne, csak csoki. Nem keserű, sima. Csak egy olyan, ha gondolkozhatok, 500 forintért veszek egy olyat, nem kell 1790 kikölteni, de nem érdekel, én még egyet biztos veszek majd. Szóval lehet, hogy hülye vagyok, de nem érdekel. Nem tudom menni az egész. Toljuk bele? Ezt most mit csinálja? Nem tudom. Srácok, szerintem kirakom shortsba, hogy ezt megkóstolom. És ja, ezt kirakom shortsba. Ezt nem fogom egész videóba. Fú, de ez a Mr. Beast Csoki, ez ami finom nagyon. Ez a Milk Chocolate, ez szerintem finomabb. Elméletileg mindegyik Lidlben van Magyarországon, tehát a magyarok, most itt van az esély. Most itt van az esély, de most tényleg. Csak olvadok ezen. És hát, mi van?
Jó, itt van. Oké. Jó, hát remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha kirakom, most megpróbálom megvágni, és hogyha kirakom, és lesz rajta 5 like, 5, akkor ezt megkóstolom. Ezt egy videóba, amiben játszok, mert azt is úgy kóstoltam meg. Sőt, 10 like, úgy. Tudom, kb. Lehetetlen, hogy összehozzak 10 like-ot, de úgy tényleg nagyon kevés, tudom, de hát nekem még ez sem fog összejönni. Na mindegy, én bízok benne. Ha ezen meg lesz, ezen a videón a 10 like, akkor ezt úgy csinálom, hogy teljes videóba játékkal. Ha 5 like meg lesz rajta, akkor teljes videóba, és csak úgy megkóstolom. És ja. Hogyha 15 like lesz rajta, akkor rakok ki még mellé egy shortot is, hogy Timike is megkóstolja, mert ő ma megkóstolta, ugye nem, ő ezt nem, egy másikat kóstolt. És hogyha csak nem lesz meg a 5 like, se 10, se 15, akkor csak egy shortba megkóstolom. Mindegy, igazából szerintem mindegyikkel jól jártok. Szerintem majdnem ugyanaz. Szerintem a 10-essel járnátok, a 15-össel mondjuk. Ez egyértelmű. De mindegy. Ez a ti döntésetek. Ja, szóval remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Szeretnétek, hogy még ilyet csináljak. Ha esetleg jön valami új dolog, akkor meg fogom venni, nyugi. Nekem tetszik, nem érdekel saját pénzemből. És ja, megveszem. Ja. És az oldalt szerintem már mindenki látta. Nagyon finom, mangó, marakuja, citrom, lime ízű. Szóval ja, szénsavmentes. Mindenki így, nagyon finom szerintem. Biztos, hogy finomabb egy kóla, de ez finom amúgy. Szóval a lájkok az a ti döntésetek, és ja. Köszönöm, végignéztétek. Csücsű!